Rádió Kabaré. Házigazda Aradi Tibor. Jó estét kívánok! Önök a Rádió Kabarét hallják, Aradi Tibor vagyok. Egyszer Varga Ferenc József barátommal és velem interjút akart készíteni egy bulvárlap. A találkozón az újságíró feltette a frappáns kérdést, mi újság van veletek mostanában? Erre elkezdtük mesélni, hogy kabaré bemutatónk lesz a színházban, közös humorestünket nagy sikerrel mutattuk be egy művelődési házban, ekkor közbevágott. Értem, de valami fontosabb hír nincs? Nem nősült meg valaki közületek? Esetleg nincs útban a gyerek? Útban van, persze, hogy útban. Mondtuk, hogy nincs ilyen hírünk, erre rövidre zárta a beszélgetést azzal, hogy majd hívjuk fel, ha valami fontos történik velünk, azzal felállt és elindult kifelé. Erre utána kiabáltam, várj, eszembe jutott valami. Pofán vágtam, egy újságírót, ez hír, mire ő, na, ez igen, ki volt az, mikor történt, mire én visszakérdeztem, mikor? Az attól függ, mennyi idő alatt érlek utol. Wagner B. György ismét megírt egy lánykérést, következik Hernádi Judit és Kaszás Gergő. Jó napot! Én lennék a lányuk udvarlója. Aféle háztűznézőbe jöttem, már ha nem zavarok. Hát ugyan már kerüljön beljebb. Kati már sok jót mesélt magáról. Ó, köszönöm. Ugye csak egy Kati nevű lányuk van? Persze. Érte, és csak egy lányuk. Igen. Fiúk? Az nincs. És nem is terveznek? A mikorunkban már nem. Értem. Ne, szépen laknak, szépen. Igen. A háza maguké? Igen. Jó, akkor tulajdoni lapot kérem kirakni. Tessék, hogy mi? A Kati nem szólt, hogy szóltam? Dehogy nem, de. Ja. Már is, tessék, parancsoljon. Jó, betétkönyveket, bankszámla kivonatokat tessék elővenni. Jó, hozzuk. Igen, egészségügyi bizonyítványokat, röntgenfelvételekkel, iskolai végzettséget igazoló papírokat, oltási bizonyítványt. Igen, hogyne. Az mi a kezében? Ne, semmi, ez egy kézi röntgen, az ellenőrzéshez. Jaj, de jó. Tessék mondani, volt a családban veszett? Nem. Nem? Jó, ez remek. Jó, akkor elő az ékszerekkel, ezüstétkészletekkel, de királyvizet is hozni. Királyvizet, igenis, tessék. Na nézzük. Igen. Ez magának ezüst? Mi, nekem azt mondták. Még a nagymamám mondta. Jó, mindegy. Jó, akkor most kérném a kocsik forgalmiait. Igen, tessék, hozzuk, tessék. Egy pillanat, telefonálnom kell. Jó, persze, semmi baj. Lajoskám, álljatok már rá 3 emberrel, hogy a NIR 303-as, hogy az tényleg kié. Jó, alvásszáma, ne, az hosszú. Jó, köszi. Bocsánat, elnézést. Semmi. TB-nél, tessék mondani, TB-nél van tartozásuk? Nincs. Mondja maga, mindenhova így megy, leánykérni? Ja, most már igen. Mutassa a fogait, kérem. Igen, tessék mutatni. Aha. Igen. Jó, felveszem, maga csak maradjon így, jó lesz. Igen, szóval, hogy? Övék a kocsi? Jó, köszönöm, Lajoskám, köszönöm. Igen. Hát kérem, kezicsokolom, én szerettem a lányukat. Jaj, de jó, köszönjük szépen. Megint ez a telefon, egy pillanat. Halló? Földhivatal? Aha, szóval tehermentes. Igen, semmi jelzálog? Semmi. Nyaraló se? Nem. Jó, rendben, köszönöm. Én tényleg szeretem a lányukat.
Már ne haragudjanak az ellenőrzésekért, de annyi a csaló. Hát igen, az igaz. Jó, igaz. na de haladjunk akkor. 120 év feletti nagyszülők, műkincsek. Nincsenek nekem. Igen, akkor túl sok extra pontot nem tudok adni. Hát jó, ne haragudjon. De egy kicsikét haragszom. De ne haragudjon, ez eléggé szokatlan így leány kérni. Micsoda? Talán inkább köszönöm. Igen. Maguk hozzáadnák a lányukat egy felelőtlen fickóhoz? Nem jobb, hogy megnyugodhatnak, hogy megnyugodhatom, lesz mit aprítani a tejbe? Nem jobb, hogy már most gondoskodom a lányuk anyagi biztonságáról kellő alapossággal? Mi maga nem nézné meg, hogy ki közé csöppent, már unokailag? De, tényleg, hát így tiszta, csak hát nem elég alapos. Hogy nem elég alapos? Hát na, ja, pusztán bemondásra elfogadni a családban a veszettek számát, a debilekre meg rá se kérdezett. Jó, nem akartam indiszkrét lenni, Kedicsaka. Hát jobb az egyenes beszéd. Jó, hát akkor tessék aláírni ezt a nyilatkozatot, hogy ha unokát akarok, pláne többet, vigyázok rájuk napi 20 órán át, minimum, és támogatom unokám szüleit, különösen apjukat mindenben. És nem vallok ellene majd a vállóperen sem. Igen. Miért? Vállóperen? Mindenre kell gondolni, Kedicsaka. A mi családunkban még sose volt vállóper. Az én lányom férjei mindig meghaltak. Micsoda, kérem, hogy a lányuk özvegy? Az, mégpedig 3-szoros. Igen, és miben haltak bele az elődeim? Hát nem akartak elválni. Azután, ugye, hogy mindenüket ránk iratták, pedig ugye hát miből gyarapodtunk volna? Most itten csak szégyenkezhetnénk. Reméljük maga azért rugalmasabb lesz. A néhai Ludas Matyi egyik legismertebb humoristája volt Galambos Szilveszter. Szilánkok című cikksorozata mindenkor nagy siker volt, sokszor ment hakniba a Ludas humoristáival. Mikes, Somogyi, Peterdi után lépett színpadra, és mindenki várta a szilánkokat. Galambos erre kivett a farzsebéből egy szájharmonikát, kiverte belőle az előző fellépés nyálát, és bekonferálta, Monti csárdás, és 10 percen keresztül harmonikázott az egyre türelmetlenebb közönség előtt. Régen voltak olyan televíziós műsorok, ahol a művészek más csináltak, mint amit megszokhattunk tőlük. Ilyen volt például a Színészek a porondon, ahol cirkuszi produkcióval léptek fel a színművészek. Elhatároztam, hogyha lesz újra egy olyan műsor, ahol a művészeknek más oldalukról kell bemutatkozni, és mondjuk engem is felkérnének rá, akkor először és utoljára előadok egy humorestet, amin nevetni is lehet. Most a stand-up műfaj egyik oszlopos egyénisége mutatkozik be új oldaláról, azaz énekelni is fog. Rádiókabaré színpadán Belicai Balázs. Jó estét kívánok, Belicai Balázs vagyok, az önök egyik kedvence. Remélem mindenki jól ül, jól hall, jól lát. A Pesti Operában vannak olyan ülőhelyek is, ahonnan csak hallani lehet. Voltam olyan előadáson, bár csak hallani se lehetett volna. Pár évvel ezelőtt voltam ilyen hallásvizsgálaton. Egyik ismerősöm kicsit nagyot hall. Nem annyira vészes, de szerzett róla olyan orvosi papírt, amire a BKV már 100%-os hallássérült kedvezményt adott. 8000 egy ilyen vizsgálat, annyit nekem is megér, hogy mindenhova ingyen utazzak. Kaptam egy felhallgatót, mondták, amint már hallom a sípoló hangot, azonnal jelezzek. Azt hittem megsüketek, a szörny, még mindig nem hallom. Mondták, ez olyan súlyos nagyot hallás, hogy azonnal meg kell vegyem a 740 000 forintos hallókészüléküket. Mondtam, ez olyan súlyos lehúzás lenne, hogy felejtsék el ide az igazolást. Rohantam a megfelelő irodába. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, foglaljon helyet. Köszönöm szépen! Aha, köszönjük, viszlát! 8000-ért jó móka volt. Jó pár éve volt, ülök otthon a gép előtt, intézem az e-mailjeimet, egy bölcsész barátom rám csörög. De Balázs, melyik versben is van az a sor, hogy titkok illata fénylett hajadban? Hát mondom, ez Tóth Árpád esti sugárkoszorú. De várj, Radnótitól is eszembe jutott valami, idézte, de pont ismertem azt is.
Hát ez nem igaz, én mindent tudok kívülről. Hát mondj bármit. A Toldi 6. énekét kérte, én meg már mondom is. Hát ez kész, ilyen nincs, most le kell tennem, na úgy szia. Szóval hihetetlen, hogy a Google ma már milyen gyors. Most már én is apuka vagyok, holnap után lesz 5 hónapos, első gyermekem a kisfiam. Szokták kérdezni, kire hasonlít. Hát így 5 hónaposan Andy Vajnára. Kevés haj, pufi arc, töri a magyart, és egy fiatal nő ugrál körülötte egész nap. Érdekes, hogyan változik a hangnem, ahogy fárad az ember. Nappal sír a baba, de édes. Ugyanez éjjel, miért jövött már megint? Pelenkázás nappal, jaj, hogy ficánkol. Éjjel, maradjál már nyugton! Azért aranyos a kicsi, persze nagy zsivány, és hát első gyerekem, csak úgy hívom, Zsivány 1-es. Érdekes, amióta megtudtam, hogy gyermekem lesz, meg főleg mióta édesapa vagyok, így érzékenyen vagyok a gyerekekkel kapcsolatos dolgokra. Voltam például az IKEA-ban. Kérjük, kis Zolik a szüleit, fáradjanak a játszóházhoz. Ijesztő, hogy az ember nem is tudja, mi lett a gyerekével. Legalább utalnának valamit. Az egyik kesztyűjét már nem kell hozni. Jó, újságban hányszor olvasunk ilyeneket? 73 éves korában váratlanul elhunyt XY. És ezt meg én is váratlanul szeretnék, rosszul esne, a várnák. Bűnügyi rovatban olvastam, álprostituált rendőrnők buktatták le egy bordélyház üzemeltetőjét. Már ilyen is van, hogy álprostituált rendőrnő. Milyen lett a kiképzés? Na, Horvátné Aranka főtörzs őrmester asszony, ez a bevetés magának nagy szopás lesz. Nem, de hát bűnügyi magazinban konkrétan elhangzott, az elkövető, akinek arcát személyisjogok miatt kitakartuk, G. Iván, édesapja csak nekünk nyilatkozott, idősebb Gyarmat Iván következik. Hallgattam a rádiót, egy elég ismert politikus azt mondja, az oktatás kérdése nagyon fontos kérdés, hiszen mindenkinek van gyereke. Vagy ha nincs gyereke, akkor van unokája. Wikipédián egy politikus életrajzában írták, nős, felesége ügyvéd. 2 felnőtt gyermekük született. Az kemény szülés lehetett, ott nem csak gátmetszés kellett, mindent. Nálunk szerencsére nem volt komplikáció. Mikor vártuk a kis gyermekünket, és már tudtuk, hogy fiú lesz, feleségemmel sokat hallgattuk Cserháti Zsuzsa Édes kisfiam című megható slágerét. Hát azért elég idealizált a szöveg, most, mint gyakorló kisbabás apuka, hoztam ebből egy realistább verziót. Itt vagy velem, mint egy új remény, az éjszakát átaludnám én. Csak egy perce élsz, de oly hangosan vonyítasz már, édes kisfiam. Az öltözés, kézkin szenvedés, ha ficánkolsz, majdnem kartörés. S ha a kakidból moslak gondosan, ne pisilj rám, édes kisfiam. Szívbajt kapok, mikor félrenyelsz. Lila fejjel nem is lélegzel. Azért remélem, az öreg otthonban látogatsz majd, édes kisfiam.
Fontos szempont, hogy jó iskolákba járassuk majd gyermekünket. Emlékszem, én például hiába tanultam a suliban szépen angolul, ha Angliában pályaudvaron vagy reptéren bemondanak valamit, sose értem. Attention please, want to go to what's going to be a small fast summer going to be some up more pop for the what's going to be Takács Erika tanárnő sose beszélt így. Ő mindig csak ez a What's your name? How old are you? Az angol nyelvű filmeket is jobban érteném, ha a szereplők a tanárnő által megszokott kiejtést használnák. Look, I am your father. Nemrégiben megnéztem a Harry Pottert eredeti angol hanggal, magyar felirattal. Nem is tudtam, hogy a Hermione-t angolul úgy ejtik, Hermione. Jó, hogy a Harryt nem úgy ejtik, Harry. Azt hittem volna, ilyen borsodi razzián vagyok. Hermione, Harry. Én nem szerettem tanulni, a színművészetire is például azért jelentkeztem, mert oda csak 15 verset és 5 monológot kellett megtanulni. Ezt én megfejeltem azzal, hogy vittem a Szomszédokból is egy jelenetet. Felvételi bizottságban csupa olyan Kossuth Díjas színművész ült. Milyen drámai monológot hozott? Kezdje el. Vágási Feri. Szomszédok. Itt már megfagyott a levegő, mert amúgy mindenki vagy valamilyen Hamlet monológot szokott vinni, vagy valamilyen Shakespeare-t. Erre a 2 napra nem vállalhatom a művezetést, nem tudom magát helyettesíteni. Szabad hétvégém lett volna. Megbeszéltem mindenfélét Jutkával. Különben is kilépek a szakszervezetből. Még a tagdíj adómentességét se tudják megvédeni, beutaló meg nem kell. Az a gyanúm, hogy így akar lassan a csőbe húzni, de újra mondom, nem leszek vezető. Köpnyelni nem tudtak, rögtön kirúgtak. A Tanú című filmben mondja Virág elvtárs a telefonba, mi az, hogy nincs homok. Ha nincs homok, elvtársam, akkor csinálunk. Őze Lajos mondata visszacseng az ember fülében, amikor kereskedelmi híradót néz. Ha nincs hír, uraim, akkor csinálunk. Nádas György jelenetében ebben a szellemben meghallgathatunk egy riportot. A címe Csoda. Előadják Bozó Andrea, Mikó István, Görög László és Aradi Tibor. Jó estét kívánok, kedves nézőink! A 21. században is sokszor megmagyarázhatatlan dolgokkal találkozunk, mint például a megbolondult taxiórák, a tehenektől megrettent gömbvillám, vagy a vásárlás napján is lejárt szavatosságú tej. Hidegpuszta lakói sem értik, mi történt velük. Több napja nem mernek kimenni az utcára, rettegnek, valami nagyon furcsa dolog zajlik a faluban. Most pedig műhold segítségével kapcsoljuk helyszíni tudósítónkat. Halló András, hallasz minket? A tudósító füléhez szorítva a hallgatóját csak áll és nagyon bambán néz. 10 másodperc múlva. Hallak? Most a műsorvezető néz szintén nagyon bambán. A kép alján felirat, a műholdról érkező hangjel most van 32 kilométer magasságban. Most van 16 kilométer magasságban. Már a stúdió fölött van. Mindjárt itt van. Akkor van kapcsolat. Felirat. A hangjel a műhold felé halad. Már el is érte. Most elindul tudósítónk felé. Türelem. Igen. Mindjárt. Igen, van kapcsolat. Köszöntjük kedves nézőinket Hidegpusztáról, ahol 2 nappal ezelőtt Kis P. traktorvezetőnek megjelent a Kumbéla. A Tanácsköztársaság retteget népbiztosa. Az úr még mindig az események hatása alatt áll, de nekünk, és csak is nekünk, vállalta, hogy beszél róla. Milyen formában jelent meg önnek a Kumbéla? Hát a Kumbéla nekem, kérem szépen, ikonformában jelent meg. Vörös fénnyel a feje körül, a lábán meg úgynevezett műbőrszandállal.
Ugye, ami meglepett, az volt, hogy volt rajta akasztó hátul. Mondom is magamban, hogy azt hittem, hogy érzéki csalódás, de aztán még megtörtént a csoda. Pontosan. Hogyan tudná leírni az eseményeket? Felém nyújtotta így a karját, mosolygott, és erre minden bibőrré változott rajta. És akkor összeestem. Ilyen erős, sok hatás érte? Nem, csak kicsit szorosra sikerült a nadrág. Úgy jövöltöttem, mint Pataki Attila. Most is ez van rajtam, nagyon jó vízpergető hatású. Azt mondja, tedd bele anyagot szombhajlatnál, most pont passzol. És történtek más csodák is? Hát kérem, azóta nincs egy nyugodt percünk. Először a Kultúrház pincéjébe könnyezett a Lenin szobor, aztán meg közvetlenül a jelenés után például a kocsmában vörös borrá változott a fehér bor. Délután a Lucernásban pedig a sógorom angolaiul kezdte énekelni az Internacionálét, és kubaiul idézett Marxnak a Tökélet című művének második javított kiadásából, aztán pedig stigmák is megjelentek rajta, egy műbőrkalap formájában, amit nem tudtunk leszedni a fejéről. Még a disznópörzsölőnek is ellenállt. Még mindig rajta van a kalap, de szénnel kellett utána rajzolni a szemöldökét. Most úgy néz ki, mint az a Kiszeltünde. És próbáltak tenni valamit ellene? Kim volt a kölyál, meg az ANTS, meg a vámosok a sok műbőr miatt, hogy nem fizettünk rá közterhet, meg ilyenek. Aztán hívtunk skinheadeket Miskolcról, de az rettenetes volt. Miért? Mi történt? Műbőrfejűvé változtatta őket. Rohammentővel mentek a Vasgyári kórházba. Azóta úgy hívják őket, hogy skyheadek. De csodás gyógyulások is történtek a faluban, ha jól tudom. Hát igen, de sokan annak tulajdonítják, hogy a körzeti orvosunk 2 év után megtalálta az olvasó szemüvegét. De jönnek ide a népek mindenfelől ám. Szent Béla napon búcsú volt, kihoztuk az elfekvőből a városi pártitkárt, aztán őt Szerebabrát egy nagyon szép szabadnév fél órát. Így élünk mi itten. Reméljük, hogy 133 nap alatt elmúlik, mint a Tanácsköztársaság. Ez történt Hidegpusztán. Vidor András, MTV, Hidegpuszta. Műhold, 32 kilométer, stb. Egyszer a Hentesnél állt előttem egy néni, aki nézegette a karácsonyi kínálatot az akváriumban. Mivel nem tudta eldönteni, a halacskák úsznak vagy csak lebegnek, ezért föltette a kérdést a Hentesnek. Tessék mondani, aranyos élő aponty? Mire a Hentes nem, felvételről megy. Ha a fenti példa nem is bizonyította, de az idősebb hölgyek néha ki tudják borítani az eladókat kérdéseikkel. Az erzsébeti piacon volt egy jófej zöldséges, aki már nagyon unta ugyanazokat a kérdéseket, és úgy döntött, nem arra fog válaszolni, amit a hölgy gondol, hanem amit kérdez. Így jött létre a következő párbeszéd is. Tessék mondani, hogy a paprika? Hát csak így. Na jó, de hogy adja? Nem hogy ér, pénzért. Na jó, mindegy, akkor lesz 1 kiló paprika. Nem lesz, van. Elképesztő, hogy maga milyen szemtelen. Na jó, mit fizetek? A paprikát. És még folytathattuk volna. Nemrég olvastam egy gyönyörű idézetet az interneten, ami így szólt. Úgy tűnik, csak az öregek képesek úgy ülni egymás mellett, hogy szavak nélkül is élvezik egymás társaságát. Nos igen, ezzel csak az a baj, hogy például az öregasszonyok egyáltalán nem hallgatnak. Ahogy azt a következő jelenetben is hallhatjuk, Gombos Tibor Hol bolt, hol nem bolt című jelenetét előadják Mikó István és Görög László. Csokkolom, néni, segíthetek? Itt tegnap még húsbolt volt. Nem, az a szomszédban volt. Ez egy ajándékbolt. Soha nem volt húsbolt. De mit volt? Emlékszem. Egy hölgy vagy egy úr volt az eladó.
Esetleg egy gyerek. Határozottan emlékszem. Itt volt. Az a bolt a szomszédban volt, de megszűnt. Megszűnt. Meg. Akkor nem nyitnak ki délelőtt? Nem, mert megszűntek. Elköltöztek? Elbazd meg. Pardon. Igen, néni, ennyi volt nekik. Lehúzták a rolót. De nincs is lengetve a roló. Képletesen értettem. Vegye úgy, hogy meghaltak. Jézusom, meghaltak. Szörnyű manapság a közbiztonság, ez szörnyű. De nem haltak meg, azt csak mondtam, hogy vegye úgy. Szóval nem haltak meg? Nem. Jaj, nagy kő esett le a szívemről. Akkor ugye élnek. Jól vannak? Igen, teljesen jól vannak, csak tönkrementek, de semmi komoly. De ha élnek, miért nem nyitnak ki? Mert megszűntek. Tehát elköltöztek? El, hogy a franc essen beléd, el. És nem tudja, hogy hova költöztek? De, anyádba, oda. Ne beszéljen így velem. Én csak annyit akartam megtudni, hogy mikor nyitnak. Nem kell üvölteni. Nem üvöltök, csak egy picit ideges vagyok. Ne húzza fel magát minden hülyén, nem érdemes. Hány éves maga? 34. Többnek néz ki. Biztos sokat idegeskedik. Igen, de remélem, hogy nem tetszik haragodni, hogy úgy kiabáltam az előbb. Én igazán nem akartam megbántani. Egy kicsit tetszik hasonlítani anyukámra. Tényleg? Hát, ha van az a távolság, meg az a fényhatás, akkor ugye... Tessék csak egy kicsit balra fordulni? Így jó. Tényleg hasonlítok az édesanyjára? Hát, a szakál miatt inkább az apámra. Bár ő fazonra borotvált, a nénié meg olyan kis kócos. Jó, magával beszélgetni, de mit is akartam? Ja, megvan. Itt nem egy húsbolt volt? Nem. Az a szomszédban volt, és bezárt. És mikor nyit ki? Miért tetszik ezt velem csinálni? Megmondta már, hogy megszűntek. Aha, de délután azért kinyitnak. Nem! A büdös életben ne nyitnak ki többet. Megszűntek. Kaput, kanyec, ennyi. Game over. Susz! Hát érts már meg, te vénszipirtyó, hogy nincs. Nem volt, és nem is lesz itt húsból. Tehát menjél már haza. Vagy legyél vegetáriánus, csak húzzál már el innen. Hogy kapnál be a hátad a vacogós szápa. Hogy csak úgy sétálnál egy nagyot egy aknamezőn. Hogy a sújtólég tegyen arrébb. Hogy rajzoljon körbe krétával a rendőr. Jaj, a szívem. János, mondja, ért ez magának ennyit? Nem tudta volna azt mondani, hogy leltároznak? A következő fellépő előtt el kell mondanom, hogy az illető egyáltalán nem lát, amiről ő maga is meglepően szimpatikus derűvel beszél. Fogadják szeretettel Súlyog Pétert. Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Igen, itt ugye Tibor úr az elején nagyon rá volt lelkesedve még a felkonfnál, hogy majd ő bekísér, mondom, nem tudom, hogy rendőr volt-e a családjában, hogy ennyire ragaszkodik a... Nem, tehát hogy majd ő bekísér, hát igazából most már több mint egy év eltelt az utolsó óta, úgyhogy nem szeretném, hogyha ez így ismétlődne. Gyalog érkeztem, nem helikopterrel és nem is luxus limuzinnal. Nem, ugye ez most ilyen aktuális téma lett, és azon gondolkodtam, hogy hát én ilyen helyzetben jól ki tudnám vágni magam. Nem láttam, mibe ültettek be. És mondjon ellen, aki akar. Tehát ugye alapvetően így működik. Útbaigazításokat rendszeresen szoktam kérni. Tibor úr azzal kezdte, hogy mennyit kell aludni karácsonyig. Én ugyanennyi nappal mennék egy kicsit visszafelé. Tehát, hogy azért nemrég jöttek az esős idők, elmúlt egy szerintem igen tartalmas nyár. Sok jó kiránduló idő volt, én elég sok időt töltöttem el szabadban.
megjártam több vidéki várost, már csak ilyen túra jelleggel is, és ugye ha idegen helyen vagyok, akkor viszonylag sokszor keveredem beszélgetésbe a helyiekkel. Ugye én megtanultam, hogy nincs olyan magyar település, ahol a vasút 300 méteres sugarú körzetében ne lenne egy kocsma. Vasútállomás, onnétól kezdve mindenhova kérdezték tőlem, hogy hát én hogy találok, meg hogy merek elmenni olyan városokba, ahol életemben nem jártam. Mondom, ennyi a titok, csak körbe kell járni a vasútállomás körül. Megvan az első kocsma, és onnétól kezdve a helybeli alkoholistáktól mindent meg lehet tudni. Ezek szerint más is vidéki, és... vagy más is jár kocsmába. Ugye? Már senki nem vállalja föl, úgyse. És itt kaptam vidéken egy nagyon gyönyörű útbaigazítást, haladtam végig egy utcán, meg volt a pontos cím, hova szeretnék eljutni. Hallottam, hogy udvaron ott motoszkálnak valamit, nem tudom, kongatják a hordót, megy a fűnyíró, stb. És bekiabáltam, hogy ne haragudjanak, a Vörösmarty utcát keresem. Oda jött a gazda, és következőt mondta, hogy várjon, az problémás lesz. Az utca visszafelé van, de ez emelre egyirányú. Nem jó, de én gyalog vagyok, tehát hogy ebben mi az összefüggés. Ugye most már annyira reflexből válaszolunk, és annyira belénk kivódott ez, hogy az ember nem is gondolja végig, mielőtt megszólal. Általában, hogy említettem, vasúton utazom, már jártam úgy, hogy futottam vonat után. Ez ilyenkor úgy szokott kinézni, hogy tolom magam előtt a botot, a nagyobb akadályokat bejelzi címszóval. 2 már egy eltörtem, bejelezte végső soron, csak... Ezért is közlekedem azzal, amivel, ebből is volt már nekem problémám. A közlekedő botok viszonylag drágák, egy ilyen 10 000 forintos nagyságrendet kell elképzelni, és 2-3-szor keresztül esnek rajta, akkor utána már azért egy kicsit nehezebben használható. Úgyhogy én rendszeresítettem egy kerti szerszámnyelet, konkrétan úgy vettem, hogy lomb, seprű, nyél, gyökereket is istenien lehet vele söprögetni, aluljáróban tesztelt minőség. Betekertem szikszalaggal, mert ez az elvárás, hogy fehér legyen, még nem tudom milyen indítatásból, mert a többi szint sem vennék észre ugyanúgy az emberek, tehát hogy édes mindegy. Volt már ebből problémám, haladtam kifelé metró aluljáróból, teremtődött az 1 millió új munkahely, úgyhogy álltak ott a húzatban többen. Jön velem szembe az egyik. Tehát nem lehet mindenkiből tanácsadó. Tehát jöttek így szembe. Következővel nyit, ugye a köszönés az nem divat nálunk, így hivatalos személyeknél sem. Azt mondja, ezzel nem versz át. Hát én nézek bölcsen, hogy mi lesz ebből a szituációból. Megismétleszem, ezzel nem versz át. Hát mondom, ha nem jutunk tovább, akkor valamit itt lépni kell, mert én nem értem a szituációt, ő nem akarja elmondani. Folytatja, ezzel a szikszalagozott farudaddal nem versz át. Mondom, ha át nem is, de meg lassan igen, ha még sokáig állunk itt. Ugye, tehát, hogy azért ez nagyon nem mindegy. A végén azt hallottam, amikor elengedett, mutattam neki igazolványt, kollégái azok röhögtek mellett a fal mellett, és azt mondta, hogy nem gondoltam, hogy valaki tényleg ilyen hülye lehet. És tényleg. Valóban, ez mondjuk nem tudom, hogy melyikünk esetében állja meg jobban a helyét, tehát hogy ez már csak azóta maradt kérdés. Szóval szaladtam én békésen a vonat után, már benn állt az állomáson, na most ugye azért jó közlekedési eszköz vakon a vonat, mert simmentébe remekül lehet rohanni. Tehát az ember így beakasztja oldalra a botot, aztán megy a futás onnétól kezdve hatalmas erőkkel. Nem, hát van mit követni. Na most konkrétan így nézett ki, hogy kalauzod kiabálsz, utazni szeretne? Nem mondom, meg akarom előzni Kislődig a vonatot, nem? Tehát, hogy... Végül is egy jó sport, tehát, hogy mondtam, simmentébe, hibázni nagyot nem lehet. Max lassabb leszek, mint kellene, akkor meg úgyis végső soron ugye lepontoznak. És hát volt különböző kalauzokkal találkozásom, ugye mindig egy ilyen nagy kérdés az utazási kedvezmény, hát nekem jár, megdolgoztam érte, teszem hozzá, tehát hogy azért én nem erre születtem, én nekem sok jó munkaórám fekszik ebben, viszont utána jár különböző kedvezmény. Mentem úti célom felé, fülkeajtó kinyílik, még ez a régebbi fülkés, bal oldalt ülő utastársammal beszélgettem, az ajtó meg jobb oldalt volt. Jegyet hátraadtam. Kalauz elveszi, hogy a kedvezmény mire van? Hát mondom, a 2 szép szememre. Ne hülyéskedjen velem. Mondom, nem hülyéskedek, olyan fontos ember vagyok az államban, nekem már 2 szép szememért is kedvezmények járnak. Nagyjából 4 percig bírta. Már ott tartottunk, hogy leszállított, igazolványt keressek, mikor megfordultam, odaadtam neki az igazolványt, mondom, látod, hogy a 2 szép szememért van a kedvezmény, tehát hogy azért... Viszont, hogy ne bántsam őket annyiszor, van, aki nagyon jól vissza is tud vágni, nekem olyan szemem van, mint a nagymamáknak a fogsora. De műanyag és cserélgetős, nem olyan, hogy összecsukódik magától, ez nem az a kategória. Ugyanez eljátszódott a kedvezmény,
Hát mondom, bal vagy jobb szemet vegyek ki. Kalauz kihúzza magát, azt mondja, balt. Kiteszem tenyérre, azt mondja, rendben van, elfogadom, visszateheti. Hát mondom, maga nyert. Tehát, hogy igazából ugye erre már nem lehet mit rákötni, és hát általában, amikor megérkezünk a célhelyre, ugye kirándulni egyedül nem jó. Tehát társaságban eltévedsz egyedül, az olyan rossz, mert egyedül röhögsz valahol a puszta közepén, nincs körötted sem. Nem? Tehát, hogy ketten azért mennyivel jobb eltévedni, és akkor lehet a másikkal röhögni, meg a másikkal közösen. Na, én is általában csoportosan szoktam menni. Volt egy ismerősöm, vak és a fél vak, tehát ő még valamennyit lát, elindultunk gyalogtúrára. Pilisi nehéz terep, erdőn keresztül. Kezdtünk már fáradni, és mondja a srác, hogy te figyelj, már itt átvágunk a falun, rövidítünk. Szóval ott ilyen kerítéseket látok, házak lesznek. Hát mondom, menjünk. Elindultunk arrafelé, tömör fakerítések így az erdő felé, utolsó utca. Szóval itt bemászunk, keresztül szaladunk. Mondom, és ha gazda itthon van, azzal nem lesz probléma, hogy megbeszéljük vele, hogy nem akarunk így senkinek ártani, megkopogtatta a kerítést, azt mondja, nincsen kutya, se nem jött oda legalábbis semmi. Mondom, rendben van, pajtás, de te mászol előre. Húzóckodás, átvetődik, valami kis zörgés, majd az igazi házi kismise. Úgy megszólalt a gyerek része, és átkérdezem, mi van, kutya? Az a francot rágyadom. A gyerek így derékig süllyedt el benne konkrétan, hát nyilván akkor már többiek másztak utána, hogy meg kell próbálni kiszabadítani. Az ajra kijött a gazda is, otthon volt, csak ő aludt, kijött ilyen házi köntösbe, hát én embert a saját teraszán állva úgy röhögni még nem láttam. Hát így 8-an álltuk körbe botokkal a srácot, és próbáltuk kipiszkálni, úgyhogy minél kevésbé legyen olyan az ember, amilyen. Úgyhogy aztán utána úgy döntöttünk, hogy mi is ilyen offshore-ozásba kezdünk, külföldre térünk át. Csehországban, hogyha valaki jár, én voltam néhányszor Prágában, nagyon szép hely, és ugye ott vannak olyan jellegű vendéglátóipari egységek, nem mondjuk, hogy kocsmák, ahol házi főzésű barna sör van. Hát ugye én 2 nyelven is abszolút folyékonyan tudok kommunikálni, magyarul meg trágárul. Meg másik 2-vel mondjuk egy ilyen hadilában állva, de azért többé-kevésbé, tehát ugye az angol-német, nyilván ha az ember Európában szeretne valamit, azt képzeli naívan, hogy ez így elég. Na most nem, hogy elég, sok is, behaladtunk egy ilyen helyre, ugye a 8. kör után már útbaigazítást kellett volna kérni a félelső helyiséghez. Ki legyen az? Hát fölvállal, vagyok olyan bátor és szemtelen, hogy én oda menjek és kérdezni merjek. Pultosnál így próbálkozom, ugye, do you speak English? No. Hát első csomót így megkötöttem lélekben, mert messze van a szálláshely. Akkor mondom, próbáljuk meg még egyszer. Sprechen Sie Deutsch? No. Második csomó. Plusz számoltuk az utat, hogy hány bokor van végső soron hazáig. És az ember mit csinál elkeseredett? Magyarul se tudsz, hogy rohadjál meg, de azt igen. Szóval ezzel nagyon-nagyon kell vigyázni, meg ugye a nyelvekkel, illetve a kérdésekkel is, meg az útbaigazításokkal. Még mielőtt Tibor úr így jönne és megpróbálna útbaigazítani, mondom, lehet, hogy rendőr volt a családjában, mert jött, hogy majd ő ki is kísér. Hát ezért azért nagyon kell vigyázni, hogy ki áll mellette. Egyszer csak megjelenik valaki, jártam már úgy, odajött, azt mondja, jó napot kívánok, segítek. Mondom, de nekem nincs rá szükségem. De. Tehát, hogyha már ugye mindenki Csernus akar lenni, akkor én alapvetően ennek jegyében köszönném meg a figyelmet, további jó szórakozást és szép estét kívánok mindenkinek. Állítólag az a jó orvos, aki a paciensnek egyenesen megmondja a baját. Még akkor is, ha halálos a betegsége, és nem sok remény van. A mindenki által ismert és kedvelt Csernos doktor kimondottan jó orvos. Verebes István most következő jelenetének címe, Ha mindenki Csernos doktor lenne. Előadják Hernádi Judit, Bozó Andrea, Balázs Péter és Kaszás Gergő. Élelmiszerbolt. Legyen kedves, húzzek a liptói túrót adni. Biztos benne? Hogy mit? Biztos a liptói túróban? Mert amikor kimondta, elnézett a füstölt sonkák felé.
körözöttet szeretnék csinálni otthon. Azért kell a liptói. Ne a liptóiról beszéljen, hanem hogy bűntudata van a füstölt sonkák miatt, mi? Igen. Vagy inkább a libatepertő nyomja a lelkét? Igen, hát a libatepertőt szerettem, de az csak hagymával jó, attól meg ég a gyomrom. Na ugye, hogy a közelében vagyunk a bajnak, ugye? Hogy maga szorong valamitől, mi? Igen. Nem tepertőfüggő tulajdonképpen? Ha? Nézd, gyomorégés ide, gyomorégés oda, hát néha tényleg megeszem egy kevés libatepertőt. Akkor mi a túróért jön itt nekem a liptóival? Miért nem kér libatepertőt, és döglik meg tőle a fekélyével? Maga hazudik saját magának. Jó, hát gondoltam, hogy ma este egy kis körözött. Mit lovagol itt a körözöttön? A libatepertőről beszél. Maga azért szorong a tepertőtől, mert kiszőrösödött a hormoninjekcióktól. Ja, Istenem! Ugye? Most ez honnan tetszett észrevenni? Az az én dolgom. Ja. És ha nem tetszik, hogy a szemébe vágom a tepertőjét, amitől látom én, hogy most is összefut a nyál a szájában, akkor menjen és szerezze be a liptóiját, ahol akarja. Vagy vegyen egy epillátort és ámítsa magát tovább. Maga nullának érzi magát tepertő nélkül, és maga az is, maga egy nulla. Majd ha bevallja, hogy tulajdonképpen nem is tepertőt, hanem zsíros pörcöt szeretett volna, akkor beszélhetünk, kisanyám. Kozmetika. Ott a szemem alatt, mintha érzékenyebb lenne a bőröm, ahogy így hozzáér, mintha tikkelne is. Mert eltagadja a legerősebb késztetéseit, kisanyám azért. Nem, én hát inkább nehéz hetem volt, sokat kellett kijárnom a betegekhez is. Nekem ne beszéljen itt mellé, hát olyan az arca, mint egy gyíké. Teljesen kiszáradt az elfojtott vágyait. Nem, én nem hiszem, inkább lehúztam a kocsi ablakát és a húzat. Egy nagy frászt a húzat. Magának egy izmos bikára fáj a foga. Maga nem él házas életet a férjével, és teljesen összeaszalódott. Na, ki az a pasas, akit kinézett magának? Na? Én nem mondanám így, hogy kinéztem. Ki az? Egy pizzafutár, de nem volt közöttünk semmi. Persze, mert meg van rettenve, mert szociális gondozóként látja, hogy enyészik el az ember öregségében, és szeretné magára húzni azt a fiatal pizzafutárt. Így van? Olyan kedves, mindig melegen hozza a kolbászos pizzát. Hát maga nem a pizza kolbászába szeretne beleharapni, hanem a futáréba. Mert már pikkelyes az arca a kielégületlenségtől. 20 évvel vagyok nála idősebb. Ne beszéljen itt mellé! Hát én itt hiába kenem össze a világ legdrágább krémjeivel, ha maga nem néz szembe a saját maga élbetegségével. Csupa hazugsága nem élete. Álcát hord az arcán, ami már rák kövült a bőrére. Csak éljen tovább így, tikkeljen a szeme. De ne tőlem várja, hogy kirángassam, mert én a maga ótvaros pofáját maga nélkül nem tudom kipofozni. Élelmiszerüzlet. Mit kér a bácsi? Tessék mondani, miből adhatok, tessék? Hiába, édes fiam, ez a mézes-mázosság mindig, ha bejövök, előttem nem tudja letagadni, hogy gyűlöli az anyját. Mi? Honnan veszi ezt ön? Magának akut apakomplexusa van, és mellesleg látens homoszexuális.
Jó, rendben érted, de mit jelent az, hogy látens? Az, hogy fél az anyjától, ezért menekül idősebb férfiak oltalma alá. Ne pislogjon, hanem vegye tudomásul és váltsa valóságá, homoerotikus képzelgését. Jó, hát én igazán nem tudom, hogy miből gondolja a bácsi azt, hogy én... No, miből? Ne szórakozom már velem. Nézze már meg, hogy tapogatja azt a krinolént. Holott én zalai fokhagymásért jöttem. Maga önkéntelenül is elárulja, hogy tulajdonképpen idős urakkal szeretne szexuális kapcsolatot létesíteni, csak akkor merjen lépni. Jó, de hát elnézést, hát nekem a pékáruknál dolgozik a mennyasszonyom. Alibi, édesem. Azért választotta őt is, mert vonzák az óriás kiflék. De nem a frissek, hanem az összeszáradtak. A bagettet is szeretem én, ha 2 napos. Na, ugye? Majd akkor kérdezze, hogy mit akarok, ha merte vállalni magát, és legyőzte a bűntudatát. Öncsaló homokos. Nagyon szeretem, amikor felismernek az utcán. Kedvencem, amikor megállított a fiatalember, hogy ja, ismerlek, te vagy az a hülye abból a szarból. Ja. Egyszer Karinti Frigyest is felismerték az utcán, részeg megállt Karintival szemben, azt mondja neki, jaj, ismerlek, hát te vagy az Kosztolányi Dezső. De Karinti vérvörösen azt mondja, nem, én a Móricz Zsigmond vagyok. Le van szarva egy megálló különbség, és egyszer Verebes Pistát is megállították egy liftbe, azt mondja neki az ember, hogy ja, megmondja a nevét, megmondom ki maga. Majd jött a kegyelemdöfés, azt mondja az őrge, művész úr, minden héten nézzük otthon a családdal a heti 7-est. Azt mondja Verebes, évek óta nem vagyok benne. Hát, tudom, azért nézzük, persze. Az általam ismert színészek közül minden híresztelés ellenére senki sem szereti, ha felismerik, kivéve Harrison Fordot, bár őt nem ismerem. Állítólag múltkor közhasznú munkásokkal fényképezkedett a Gemenci erdőgazdaságban. Viszont Darvas Ivánra egyszer fogmosás közben jött rá a lumbágó, egyedül volt otthon, köpött és azzal a mozdulattal rettenetes fájdalom nyilalta a derekába, nem tudta elengedni a kagylót, csak markolta görcsösen, várták próbára, nem jött, rá kellett törni az ajtót, és vitték a sürgősségére. Nem elég, hogy fájt neki, hanem még el is kellett viselni a csődületet, amit okozott. A következő jelenetben valami hasonlót hallhatunk, előadja Mikó István, Aradi Tibor, valamint a szerző Varga Ferenc József. Elnézést. Nagyon rosszul érzem magam. A szívem. Jó, tajkártyát kérek szépen. Jaj, maga nem az a színész. De kérem csak, segítsenek, nagyon rosszul vagyok. Ancsa, gyere, nézd csak, ki van itt. Hol? Hát itt az úr, aki épp rosszul van. Ki ez? Tudod, az a színész, az a... Miben is van elnézés? Bajban, nagy bajban. Írdatlanul fáj a szívem. Hát én nem tudom, ki ez. Tudod, volt abban nem tudom miben. Ja, ilyeneket én nem nézek. Mit szeretne? Nagyon rosszul vagyok. Tajkártyát kérek. Nem ér az rá. Félek, hogy... Jaj, drága művész úr, ráér, persze, hogy ráér. Szoktuk nézni magát. A lányom nagyon szereti nézni azt a műsort, tudod. A lányod nem ment ki Angliába? De csak most hazajött egy pár napra. És mit csinálod kint? Gyors és gépkocsi vezetőknek
tart kurzust. Nagyon jól keres. Azt mondja, hogy nagyon jól fizetik, csak olyan komorot kín minden, nem olyan vidám, mint itt nálunk. És képzeld el... Segítsenek már, hát mindjárt meghalok. Jaj, te erről olyan édeset láttam a Facebookon, hogy egy űrge nagyon rosszul van, és oda megy hozzá egy cica, meg egy kiskutya is. A Irénke osztotta meg, hát rögtön lájkoltam is, majd átküldöm neked is, jó van? Olyan jókat olvasok mindig. Most az volt kiírva, hogy hogy köszönnek el a kígyók, hogy szavasz, majd rácsörgök. Te és azt ismered, hogy miben hasonlít egy fontos futballmeccs meg a konyhás néni? Hát, hogy mindkettő ebédöntő. Jaj, de jó. Művész úr, ezeket tessék nyugodtan elmondani a Mikroszkóp Színházban, vagy hol, meg a tévében, ahol van. Csak majd mondja hozzá, hogy mi mondtuk, jó? Mert mink nagyon szeressük a művész urat. Kávét kér? Nem! Nincs is kávénk, elfogyott. Mindjárt megyek ki a kisközérbe. Ja, cukor is elfogyott. Én édesítőt használok. Segítsenek már! Szerintem táppénzre akar menni. Nem, lehet, hogy valami szerepet gyakorol. Jaj, már ripacskodik itt. Orvost! Azonnal! Jó, akkor fel kell vennem az adatait, neve. Azt mondta, ismer. Jó, akkor beírom, hogy Rocker Zsolt. Nem. Ugye? Nem. Akkor mondja már rendes nevét. Rosszul vagyok. Ebből melyik a vezetéknév? Segítsenek. Nagyon fáj. Jaj, ezt ismerem, már egyszer elszavalta a tévében. Ott is unalmas volt. Meghalok. Hát most megint írta... Mindegy. Hát most megint írta a nem tudom melyik újság, hogy az a színész, tudod, az, akinek már egyszer volt az adóügye, azt most megint le akarják sittelni. Ja, nagyon nulla emberek ezek mind. Na, drága művész úr, akkor a nevét még... Te, ez eltűnt. Te, hát te hülye, ha lefeküdt a földre. Keljen fel! Úgy tesz, mintha nem hallaná. A vicceken se röhögök. Csak magukon tudnak szórakozni. Nincs ezeknek humorérzékük. Na jó, majd megunja, föl kell, azt hazamegy. Jó, én meg kiszaladok. Kell valami a középből?